Sziasztok! Szeretettel köszöntök mindenkit, örülök, hogy itt vagytok. Egy csontos tarja, sült tarja fog készülni. Elvileg majorannásra tervezem, és gyakorlatilag is az lesz. Krumplival fogom majd összesütni, paradicsomot teszek hozzá, vöröshagymát, fokhagymát, fűszerként egy kicsi csilit, sót, egy pici köménymagot, egy majorannát, egy teáskanál majorannát és egy kis borsot. Ez lesz akkor tulajdonképpen. Legelőször is egy picit megkenem olívaolajjal, hogy jobban tapadjon rá a fűszer. Praktis. Én össze szoktam keverni, nem egyenként nyújtom, és akkor a felét rászorom az egyik felére, egyik oldalára, így, és akkor a többit. Van úgy esetleg, hogy picit több, mint amennyit terveztem, de hát végül is ez úgyis le fog róla sülni, úgyhogy rárakom az egészet. Szeretem, hogyha fűszeres. És akkor a szeletek, tarja szeletekre pedig rárakok erre 3 szeletre rárakok egy vörös hagymát, ilyen fél karikákat. De végül is egy fél is elég, nem is kell egy egész. Tulajdonképpen ez klasszul meg fog majd sülni rajta. Ízek és színek miatt rakok rá egy paradicsomot mindegyik szeletre, és megy a sütőbe, így. Pici vizet öntök alá, mert egyébként ebből már ki fog még sülni a zsír, és letakarom fóliával, és megy a sütőbe. A meghámozott burgonyát fel fogom karikázni, hozzá fogok tenni majd 3 kereszt fokhagymát és másfél fej vöröshagymát, olívaolajat. Akkor teszem hozzá, nem sajnálom az olajat, már is bele fogom önteni a hagymát. Így. Nincsenek nagyon ördöngös vágás technikák, így a kezembe végigmódiasan összedarabolom. Szerintem az étel nem attól függ, hogy milyen gyönyörű vágás technikákat alkalmazunk, hanem attól, hogy mennyi energiát és szívünket tesszük bele. És akkor egy picit felkavarom, teszek hozzá sót. Picit megszaladt, de nem baj, mert a krumpli azt szereti, hogyha sós. És akkor hozzádobok még 2, 3, 4 szelet citromot, és egy pici vizet teszek alá, és le fogom takarni, és így fogom főzni nagyon lassú tűzön. Párolom szinte. Ilyen tempóba kell, hogy főjön. Néha megkavarni. Szórok rá egy kis petrezselyemlevelet.